Szeptember 1-én szólalt meg az új tanévet jelző csengő az iskolában. Köszöntöm Szabó Zoltáné Gerencsér Ilonát, az iskola igazgatóját. Értékelje pár mondatban az első fél év oktató-nevelő munkáját. Jó estét kívánok, sok szeretettel köszöntöm én is a tévénézőket. Hát a 2018-19-es tanévet 165 beírt tanulóval tudtuk megkezdeni, ebből 19-en voltak az elsősök, és van két olyan évfolyamunk, az 5. és 6. évfolyam, ahol annyi tanítványunk van, hogy néhány tantárgyat csoportbontásban tudunk tanítani. Az 5. évfolyamon a matematikát és az informatikát, a 6. évfolyamon pedig a matematikát és a németet tudjuk csoportbontással oktatni. Ez azt jelenti, hogy azok a gyerekek, akik matematikából egy kicsit jobban érdeklődnek a matematika iránt, ővelük gyorsabban tud a kolléganő haladni, azok a gyerekek, akiknek viszont nehézséget okoz a matematika, ott lehetőség van arra, hogy kicsit lassabban, kicsit alaposabban foglalkozzon a tanmenetben lévő feladatokkal a kolléganő. Ez mindenféleképpen az oktató munkának a színvonalát emeli, ez a csoportbontás, aminek mi nagyon-nagyon örültünk. Ez a második olyan tanévünk, amikor az alsó tagozaton 3 napközis csoportunk van, ami szintén az oktató munkánknak és egyben nem csak az oktató, hanem a nevelő munkánk színvonalának az emelkedését is jelenti, mert az első osztályosok csak maguk vannak, a második osztályosok szintén csak tiszta napközis csoportban vannak, és a harmadik, negyedik évfolyamon kell olyan összevont napközis csoportot tartanunk, ahol nem csak egy azonos életkorba tartozó gyerekek vannak együtt. A mi munkánknak a színvonalát emelni tudja azt, hogy ahogy már harmadik, negyedik éve 8 tantermünkben interaktív tábla és projektor áll a kollégáknak a rendelkezésére, amit rendszeresen használnak, és ehhez még ebben az évben 30 darab tabletet is kaptunk, amit a történelem tanításra tudunk használni, és természetesen ez az oktatásunknak a színvonalát tudja emelni, hiszen a mai kornak a gyerekei részére már nem elegendő az a motivációs eszköz, amivel 10-15 évvel ezelőtt tanítottunk, hanem erre is szükség van, hogy lépést tartsunk a haladással, ami az informatikai rendszerben és az oktatásban óhatatlanul bekerül. Ez az első olyan tanévünk, amikor a szakos ellátottságunk úgy 100%-os, hogy nincs áttanító kollégánk, tehát minden kollégánk főállásban nálunk dolgozik, és inkább tőlünk vannak kollégák, akik másik intézménybe valamilyen tantárgyat járnak át tanítani, és nagyon nagy öröm számunkra az, hogy a 40 év munkaviszony után nyugdíjba vonult magyar szakos kolléganőnk helyett az elmúlt év nehézségei után sikerült egy olyan magyar informatika szakos férfi kollégát, fiatal férfi kollégát a tantestületünk tagjaként tudni, aki itt lakik Szárszon, ide kötődik, és így reméljük, hogy ez a magyar tanítás megoldódni látszik a következő 10-15-20 évben. Ahogy már említettem, 165 tanulóval kezdtük meg a tanévet, a 165 tanulóból mindenki sikeres fél évet zárt, ne legalábbis olyan szempontból, hogy értékelni tudtuk. Van 4-5 olyan tanítványunk, akinek még a második fél évben majd egy kicsit igyekeznie kell annak érdekében, hogy a következő tanévben magasabb évfolyamba tudjon lépni, viszont vannak olyan tanítványaink, akik egy-egy tantárgyból dicséretet tudtak kiharcolni maguknak, illetve tiszta 5-ös bizonyítványt fognak majd a héten pénteken hazavinni, és azzal örvendeztetik meg a szüleiket. Milyen fontos események színesítették az első fél év munkás hétköznapjait? Az általános iskolákban 6 olyan nap van, amit tanítás nélküli munkanapnak tudunk be, és ez a 6 tanítás nélküli munkanapból egyet mindig a diák önkormányzat szervez meg, ilyenkor a 8. osztályosok szerveznek egy olyan akadályversenyt, ami aztán a szülők által vendéglátással fejeződik be, tehát erre az eseményre ebben a fél évben is sor került, és minden olyan hagyományos eseményt megszerveztünk, ami rendszeresen megszervezésre, megrendezésre kerül az iskolánkban. Így természetesen megemlékeztünk az aradi vértanúkról, megszerveztük az október 23-ai ünnepségünket. A tanítványaink rendszeresen járnak színházba, a zeneiskolások ebben az évben is már nem vásároltak bérletet, csak egy-egy előadást kiválasztva mennek a zeneiskolások Siófokra, a Filharmónia előadásaira. Egy őszi szezonban szerveztek egy hangversenyt, illetve a
karácsonyi hangversenyt is megszervezték, és nagy örömünkre szolgál, hogy ezen a karácsonyi hangversenyen a gyerekek szülei egy meglepetés számmal készültek, és ez csak akkor derült ki a hangverseny végén a gyerekeknek. Ez azt mutatja, hogy a zeneiskolában járó gyerekek szülei elégedettek az ott folyó munkával, és ilyen formában is támogatják a zeneiskolát. És a kollégáim magas színvonalú munkáját jelzi az is, hogy a Kodály program keretében pályáztak, és ezen a napon adtunk át a zeneiskolának egy vadászkürtöt, fuvolát, és a zeneiskolának a hangszerállománya még egy pianinóval is bővült. Nagy öröm számunkra az, hogy ebben az évben is sikerült megszerveznünk a jótékonysági vásárt. Ugye december 2-án, advent első vasárnapja már évek óta, ugye közösen gyújtjuk meg az első gyertyát. Ezen a napon most is egy sikeres jótékonysági vásárt tudhatunk magunk mögött, és mindezek mellett ebben az évben a szülői munkaközösséggel közösen szerveztük meg az ünnepvárok kiállítást, ahol három osztályunk a külső civil szervezeteken kívül szintén díszített karácsonyfát. Még az elmúlt tanév eseményei közé tartozik, hogy a testvériskola, az EFOP-os testvériskola pályázat nyertese lett az iskolánk. Ez egy két éven keresztül húzódó pályázati programokat jelez. 2018. február 1-én indult, és 2020. január 31-ig tart. A mi iskolánkból 50 gyerek az, aki részt vesz ebben a testvériskola pályázatba. Két testvériskolánk van, egy nyírségi település, ez Mezőladány, illetve egy felvidéki iskola Tornalja, ahol a felvidék egyik legnagyobb magyar nyelvű oktatási intézménye van, és az őszi szünetet követően november 5-én, 6-án, 7-én 45 gyerekkel és 4 kollega vitte ezeket a gyerekeket ide kirándulni, és ennek a testvériskolának a pályázat keretében kulturális programokat, sportprogramokat, érzékenyítő tréninget, színházi előadást, koncert események színesítették még az első fél évet. Természetesen ebben az évben is volt egy közös karácsonyi ünnepségünk, ebben az évben a katolikus templomban ünnepelt együtt az iskola, és most először úgy, hogy az óvodás gyerekek is részt vettek ezen a műsoron, tehát őnekik is ez volt a karácsonyi műsor. Hát talán dióhéjban ennyi szeretnék az első fél évnek az oktató-nevelő munkáján kívül említeni. A fél év zárásakor megfogalmazták a következő időszak fontos feladatait, melyek ezek? Hát ugye az első fél év vége előtt már egy nagyon-nagyon fontos dolog számunkra, hogy a nyolcadikasok tovább tanulását segítsük. Most január 19-én írták a gyerekeink szombati napon a központi felvételit. 16 tanítványunk, a 21 nyolcadikas tanítványunkból 16-an írtak központi felvételit, 15-en a Perczelmór gimnáziumban, és egy tanítványunk pedig Fonyódon. Tehát ennyien vannak azok, akik olyan középiskolát céloznak meg, ahol erre szükség van. Most izgatottan várják, mert február 7-e lesz a dátum, amikor megtudják az eredményeket, aztán még néhány hét, amikor megtudják, hogy ez az eredmény mire volt elég. Tehát most ami számunkra nagyon-nagyon fontos, hogy a következő napokban, hetekben a gyerekeket és a szülőket segítsük abban, hogy olyan iskolát válasszanak, ahol valóban meg tudják állni a helyüket, ahol nem kudarc, hanem sikerélmény éri őket. Ez most nagyon-nagyon fontos nekünk, hogy ez így legyen. És természetesen a másik nagyon nagy feladatunk az, hogy azok a gyerekek, akik gyengén teljesítettek az első fél évben, most a második fél évben olyan és annyi segítséget kapjanak, hogy sikeres legyen a tanévük, és ne csalódással, kudarccal kelljen ezt befejezniük. Milyen iskolai programok várhatók a következő hónapokban? Említsen meg néhányat. Hát ha hónapokra lebontva szeretnénk még a tanév visszalévő idejét tekinteni, akkor a február hónapban mi is a szokásos farsangi rendezvényüket meg fogjuk tartani. Február 22-én lesz az iskolai farsang. Most már két éven keresztül mi felnőttek és kollégák is készültünk, valaminek beöltöztünk, és mi is készültük. Hát idén is erre készülünk, hogy mi is meglepjük a gyerekeket valami saját produkcióval. Márciusban nagy igyekezettel készülünk március 15-i községi ünnepségre, amire ugye közösen fogjuk a településen megünnepelni. Ugyanakkor az április hónapban a nagy eseményünk, ugye már április 11-én a költészetnapi ünnepségünk, amit most is a napján fogunk tartani,
ez egy csütörtöki napra esik, azon a napon lesz. Nyilván közben a gyerekeink ugye 5., 6. és 7., 8. évfolyamnak van két korcsoportban, külön az elődöntők Kaposváron, ahova már nekünk is megvolt december 3-án a válogató verseny, ugye, amit mindig József Attila halálának az évfordulója közelében eső munkanapon tartunk, úgyhogy megvannak a mi továbbjutóink, és reméljük, hogy Kaposváron majd úgy fognak szerepelni, hogy itt is megmutathassák magukat. Még a márciusnak fontos esemény, hogy március 23-án szombat délelőtt 9-től 11-ig tartjuk az iskola bemutató, iskola nyitogató programunkat, ahova várunk minden beiskolázási körzetünkben lakó szülőt, tanköteles korú gyermeket, és reméljük, hogy ezen alkalommal meggyőződnek arról, hogy igenis érdemes a mi iskolánkba iratnia a gyermekeket. És ugye ezt követi majd áprilisban, ott azt még nem tudjuk, mert ugye országosan központilag kapjuk meg az időpontot, hogy mikor lesz a beiratás, és nagyon bízunk benne, hogy annyi gyermeket fognak iratni az iskolába, hogy biztonsággal fogjuk tudni szeptemberben az első osztályunkat elindítani. A kollégáim úgy döntöttek, hogy hogy májusban anyák napján, hogy az egy családi ünnep, úgyhogy már az elmúlt évben is, és ebben az évben is tanítanak a gyerekeknek verset, készítenek is apró ajándékot, amit aztán a gyerekek otthon adnak át a szülőknek. Május végén, június elején zajlanak majd az osztálykirándulások, illetve áprilisban a tavaszi szünetről, mikor visszatérünk, azokban a napokban szervezik a szülők, hogy a novemberben megszervezésre került szülők báljának, amit ugye az iskola javára szerveznek már évek óta, annak a bevételéből egy kirándulásra fogják vinni a gyerekeket. Ennek még pontosan nincs meg a helyszíne, hogy hova, de nagy örömmel várjuk, mert 2 évvel ezelőtt Badacsonyban voltunk, tavaly a parlamentben látogatták meg a felsősök, az alsósoknak színházbérletük volt, úgyhogy nagyon tartalmas dolgokra fordítják a szülők bájának a bevételét. És hát ugye valamikor május végén meg lesz a szalagtűző, ez is egy hagyományos rendezvény az iskolában, amikor a 7-esek a 8-asainkra feltűzik a szalagot, és ahogy így haladunk a napokban, június 14-én az utolsó tanítási napunk lesz, ez egy péntek, és június 15-én pedig a ballagás és a tanévzáró ünnepség. És azért még nem feledkezhetem meg arról, hogy most januárnak volt egy olyan eseménye az alsó tagozatosok számára, évek óta Balatonföldvár kis mesemondó versenyét szervezi, amit természetesen megelőz az iskolánkban egy válogató verseny. Idén egy 4. kislány jutott tőlünk tovább Balatonföldvára, ahol nagyon szépen szerepelt, ezüst minősítést kapott. És még az első fél évben meg kell említenem azért mindenképpen azt, hogy van egy 7. osztályos 3 főből álló csapat, akik egy országos történelem versenyen indultak, erre készítette fel őket Kisfonai Ágnes kolléganő, és annak ellenére, hogy ez egy országos verseny volt, több iskola részvételével ők itt egy nagyon szép 4. helyezést értek el, és igazából az első helyezettől is csak 1,5 ponttal maradtak le, úgyhogy nagyon-nagyon büszkék voltunk arra is, hogy indultak, arra is, hogy végig dolgozták ezt a felkészülési időt, és hát természetesen az eredményre is büszkék vagyunk. Egy angol versenyen vettek még részt tanítványaink, 2 8-as kislány, ott az egyik kislány a szóbeli megnyilvánulásért, feleletért pedig külön díjba részesült. Mindezek mellett még nagyon-nagyon sok sport siker is van, ugye nagyon ügyesen fociznak a gyermekeink, és nem csak kint szabad területen, hanem még a futsalbajnokságon is részt vesznek. Ez is nagy öröm számunkra. A fiú csapatunk a mezei futóversenyen a csapat első helyezést ért el a korosztályába. Úgyhogy nagyon-nagyon mozgalmas fél év van mögöttünk, nagyon sok eredményes sikerrel, és reméljük, hogy ebben a fél évben is tovább tudjuk vinni ezeket az eseményeket és ezeket a sikereket. Ugye több éve már ökoiskola vagyunk, gyűjtöttünk idén is papírt, a papíron kívül gyűjtöttünk gesztenyét, de azon igyekszünk, hogy a környezetünk szép legyen, tehát virágokat is ültettünk, úgyhogy igyekszünk a gyerekeknek a testét, a lelkét nevelni, és az oktatást és a nevelést egy szép kerek egészbe illeszteni.
Ez egy nagyon szép végszó volt. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba. További sok sikert és jó munkát kívánok önnek, és az iskola dolgozóinak, diákjainak egyaránt. Én is köszönöm szépen a lehetőséget.